Az elmúlt hét elég érdekes volt szerintem sokféle szempontból, de nemzetközi, politikai és gazdasági szempontból különösképpen érdekes volt ez az elmúlt hét, és úgy gondolom, hogy talán így már mindenki tisztában van azzal, hogy miről fog beszélni, és hogyha hozzáadok még egy szót ahhoz, hogy nemzetközi és politikai és gazdasági, akkor egyértelműen nyilvánvalóvá fog válni, hogy miről beszélek. A Trump szót még hozzáadom ez az egészhez, akkor nyilván mindenki most már tudja, hogy mi a téma, de mielőtt még ebbe belemegyek, ezekről a szegény kis szakurafákról szeretnék beszélni, amik itt vannak a környéken, ugyanis már tényleg így is nagyon a végét járták, csak ma egész napig ráadásul szakadt az eső, úgyhogy még azt a szegény maradékot is leverte, hogyha ide mögém néztek, akkor lehet látni, hogy tulajdonképpen így az egész föld, meg járda, meg minden tele van szegény szakuraszirmokkal, de azért még egész tűrhetően tartják magukat, úgyhogy legalább ennyi öröm van az örömben. Egyértelmű, hogy ezekről az újfajta amerikai állam által, vagyis hát Donald Trump által kivetett vámokról akarok beszélni, és ennek egy kicsit a japán vonatkozásáról. De megmondom őszintén, hogy egyáltalán nem terveztem ezt a videót, ugyanis nemrég raktam ki az előző videót, és csak igazából volt egy kis szabadidőm, és nagyon-nagyon-nagyon égetett a vágy, hogy valahogy kamerázzak, majd egy kicsit kijöjjek, majd egy kicsit így kiszabaduljak én is így az utcára. Úgyhogy igazából különösebb nagyon felkészülés nélkül tényleg csak elmondom nektek, hogy én mit gondolok erről az egészről, meg hogy Japánban mennyi csapódott le nekünk az átlagembernek, főleg nekem, aki nem vagyok egy különösebb nagy erős hírolvasó ember. De azért, ja, és még egy érdekes híret hozzá fogok csatolni ehhez a történethez. Szóval a lényeg annyi, hogy ugye kijöttek ezek a vámok, és nyilván országtól függően eltérőek. Kína nagyon magas vámot kapott, és ez még mindig nem fejeződött be, megy még a körülbelül nem tudom, ilyen novis szintű dobálózás, hogy ha te 40-et mondasz, akkor én 50-et, ha te 50-et, akkor én 60-at. Szóval ez még nem fejeződött be, ugye? És megmondom őszintén, hogy ezeknek a vámoknak ugye nyilván a rövid távú hatását sem lehet még látni igazából, hiszen nemrég történtek, a hosszú távú hatását meg aztán meg főleg nem lehet megjósolni, sőt, még azt sem lehet megjósolni, hogy ezek meddig lesznek életben. Ugyanis aztán, mikor kijött ez az egész, egy pár napra rá, 90 napra felfüggesztette, kivéve Kínával szemben, aztán nem tudom, most akkor kiderült pénteken, hogy végül is az elektronikai, meg a telefonos dolgokra, azokra nem lesz érvényes, vagy csak egy darabig nem lesz érvényes. Szóval így ez az egész szerintem még elég képlékeny, és nem feltétlenül biztos, hogy az ő fejükben is ki volt ez már forva teljes egészében, hogy itt mi lesz és hogy lesz, és nem biztos, hogy előre látták ők is a következményeket. Az a helyzet, hogy nagyon sokan ugye szeretnek egyből ráugrani ezekre a dolgokra, és egyből megmondani, hogy ez tutira rossz, vagy ez tutira jó. De ez egy annyira sokrétű és borzasztó bonyodalmas és nehéz dolog. Hogy tudná valaki megmondani, hogy ebből, hogy ez most teljes mértékben rossz, vagy teljes mértékben jó? Egyértelmű, hogy a hatása a nemzetközi gazdaságra az elsősorban nagyon-nagyon rossz volt. Nagyon sokan ugye emlegették azt is, hogy esetleg inkább ezzel csak próbálták manipulálni hogy hívják a stock marketet, hogy mondják ezt a Wall Street, meg a nem tudom, jaj Istenem, hogy mondják magyarul. Tehát a részvények árait, és megmondom őszintén, hogy van benne valami, mert hirtelen nagyon nagyot esett az áruk, ugye az emberek végpánikban elkezdték eladni az összeset, amit lehetett, úgyhogy aztán utána elkezdett hirtelen fölmenni, szóval akinek éppen volt sok pénze, és a nagyon leesett áron vett egy tonnát, az ugye az nem tudom, egy pár nap alatt keresett, mit tudom én, egy 5-10%-os hasznot, anélkül, hogy a kis ujját megmozdította volna. Szóval vannak ilyen dolgok is ugye a háttérben, de ettől függetlenül azért egyből rávágni, hogy ez őrültség és teljes mértékben rossz, az lehet, hogy egy kicsit elhamarkodott, mert a hosszú távú hatását azt azért tényleg nem tudjuk. Ugye a nagy kérdés az, hogy ez az egész kint fog csapódni, szerintem nem titok, hogy természetesen a kisember a végső vásárlón fog csattanni az egész, hát nyilvánvaló, hogy az importőrök azok rá fogják rakni Amerikában majd az áraikra ezeket a különbözeteket, úgyhogy nem tudom, hogy ez tényleg hasznos lesz így az amerikai gazdaságnak a szempontjából, és ugye nagyon sokan felvetették azt az eléggé egyértelmű
nem is tudom, ilyen következményt vagy dolgot, amit nem értem, hogy a Trump kormány hogyan nem vett észre, hogy hát a saját termékeik, az amerikai termékeiknek a nagy része az külföldről jön be, hát nem Amerikában gyártják őket, tehát ezek is ugyanúgy meg lesznek vámolva. Ugye értjük ez alatt az Apple-től kezdve, a Teslánál, meg az összes ruhamárka, meg minden kis kutyafüle, az minden szépen meg lesz vámolva, úgyhogy ez biztos, hogy nem válik az amerikai emberek javára, meg Amerikának az amerikai gazdaság javára, de aztán hosszú távon megint csak ezt ki tudja megmondani, mert én biztos nem aztán, mert nem vagyok egy nagy sem gazdasági, sem politikai, sem hírguru, legkevésbé sem mondhatnám, hogy igazából meg is lehetne kérdőjelezni, hogy miért csinálok én erről éppen videót, hogyha ennyire nem értek hozzá. Igazából tényleg csak azért, mert elmondom az én véleményemet, és elmondom azt, ami nekem jött le ezekben a napokban, és én vagyok a youtuber, tehát megtehetem, szabadságomban van, hogy elmondom nektek, hogy mit gondolok. Persze nektek szabadságotokban van, hogy nem hallgatjátok meg, hogy mit gondolok, de miért is ne? Egy nagy következmény egyébként ennek szintén az, hogy nagyon sok youtuberként, például én is egyébként, ráugrott erre a témára. Én alapvetően nyilván nem azért ugrok rá, mert ebből most milliókat fogok keresni, de mondjuk sokan voltak tényleg, akik itt olyan 5 milliós megtekintéseket értek el egy videóval, mondjuk így napi szinten, amiben pánikoltak, meg rettegtek, meg sikítottak, és és hát ezzel azért ők nem kerestek olyan rosszul, tehát azért mindig egy ilyen pánikhír, azért mi ez a médiának, meg a youtubereknek, meg a tiktokereknek, meg a nem tudom kiknek, azért ez eléggé jól jön. Egy dolog, ami talán Trump mellett szólhat az én szemszögömből, hogy tényleg azért bevállal dolgokat. Tehát azért keményen bevállal dolgokat, de hogy ez tényleg mindenkinek a javát szolgálja, a közjavát szolgálja, az már megkérdőjelezhető, amit az előbb is mondtam. És akkor jöjjön a japán vonatkozása. Nagyon meglepő volt egyébként, hogy a japán miniszterelnök vagy nem is felszólalt, hanem elmondta a véleményét, ami egyébként úgy azért a japánokra nem nagyon jellemző, és kifejezte a nem tetszését, de őszintén szólva erről is csak ennyi az összes, amit tudok, hogy kifejezte a nem tetszését. Egy YouTube videóban láttam egy ilyen felszólását, vagy nem tudom, hír közlését, vagy nem tudom, hogy mondják ezt. Úgyhogy ez egy kicsit szokatlan, és szerintem én úgy gondolom, hogy most talán nagyot esett úgy a közszemében Amerika, és eddig sem, én nem mondhatnám, hogy a japánok Trump pártiak voltak, nem mondhatnám, hogy a japánok bármilyen pártiak is voltak, tehát nem voltak sem liberals, vagy bármi, tehát nem hiszem, hogy a japánok így különösebben belefolynak ebbe az átlagember. De tudták, hogy van egy Biden, tudták, hogy van egy Trump, és akkor gondolták, hogy a Trump az, aki egy kicsit ilyen veszélyesebb, aki egy kicsit ilyen húzósabb arc, aki így nem is tudom, ilyen eléggé agresszívan tolja így a politikát, meg a gazdaságot, és ez szerintem nekik nem volt feltétlenül szimpatikus. De minden esetre ez meglepő volt egyébként, hogy azért így kifejezték a tetszésüket, vagy a nem tetszésüket, és több ember a környezetemben azért így jelezte, hogy nekik is azért egy kicsit lehet, hogy így beakasztasz, hogy mondjuk a részvényeknek az ára esik, vagy ennyire fluktuál, és azért egy kicsit valamilyen szinten ijesztő, hogy mondjuk a befektetett pénzük amerikai részvényekbe, az mondjuk lehet, hogy így, hát ha nem is elúszik, de mondjuk így rövid távon lehet, hogy problémás lesz. Szerintem egyébként nagyon nagy gond nem lesz, mert most is ugye nyilván kúsznak vissza az árak, de hát még nem érték el az előtte levő értéküket. És ugye Trump azt nyilatkozta, hogy szerinte minden amazing lesz, és minden fantasztikusan szuperül fog menni, és olyan csúcsokat fognak elérni, hogy még nem látott a világ, de ezt szerintem mert tőle megszoktuk ezeket a nem is tudom, ilyen fellengzős, és igazából amúgy semmit mondó kijelentéseket. De egy másik dolog, hogy tehát az amerikaiak eddig sem voltak szerintem így a nagy átlag szemében olyan nagyon-nagyon szuper jó helyen, és amikor tőlem is kérdezték, hogy Amerika Jean, és akkor mondtam, hogy ilyen Európa karakimasta, akkor azt mondták, hogy tehát ez egy pozitívum volt, hogy én Európából érkeztem, és nem Amerikából, és szerintem ez most talán a jövőben még jobban így lesz egyébként.
Nem, de ezt nem mondhatnám, hogy nem szeretik az amerikaiakat itt Japánban, vagy azt meg főképp nem, hogy utálják őket, meg egyszerűen nem is jelenthetem ki, hogy mindenki ilyen, de alapvetően szerintem azért az amerikaiaktól egy picit talán tartanak is, egy picit nem is ismerik ki őket annyira, meg tartanak attól, hogy nagyon-nagyon alattuk. Tehát, hogy a japánok az amerikaiak alatt vannak, és ez egy ilyen, hogy mondják, ilyen kisebbségi komplexus is okoz nekik szerintem, és ezért inkább jobban csípik mondjuk az ausztrálokat, vagy az európaiakat, vagy bárkit, aki nem amerikai. De ez megint csak az én véleményem, lehet, hogy más ember teljesen mást fog erről mondani, ez tényleg az én tapasztalatom, amiket ennyit megéltem eddig. És a másik pedig, tehát, hogy ez így az amerikai renomét, azt nem mondhatnám, hogy emelte itt Japánban. Ez az egész helyzet, főleg az, hogy mondjuk tényleg egy elég komoly, ilyen nagyon-nagyon hirtelen jött instabilitást okoz az egész világban, ami abszolút nem hiányzott így a nemzetközi politikában amúgy sem. És a másik pedig az, hogy nemrég talán nem is tudom, egy 4-5 napja volt egy nagyon érdekes incidens, ami egyébként szerintem talán eléggé ritka, nem is hallottam még egyébként ilyenről. Egy amerikai utazó érkezett Japánba nyilván repülővel, és a repülőtéren, már gondolom Tokióban, talán nem emlékszem pontosan erre, megállították, és annak a gyanújával, hogy lehet, hogy fegyver van nála, lőfegyver, és amikor átkutatták a csomagját, akkor valóban találtak nála egy automata lőfegyvert, egy pisztolyt, továbbá egy, vagy nem tudom, több kést, igazából Japánul csak az volt, hogy knife, tehát most ebből nem lehet tudni, hogy egy vagy sok, de a lényeg az, hogy ez egy rettenetesen rossz húzás volt, egy rettenetesen rossz időben, főleg Japánban, ahol nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon komolyan veszik a fegyvermentességet, annyira, hogy még a rendőröknek sincsen lőfegyverük, képzeljétek. Tehát konkrétan a rendőröknek van ö, ilyen, mi ez, vipera, vagy gumibot, vagy nem tudom micsoda, de lőfegyvert nem hordanak maguknál, hanem megpróbálják úgy ártalmatlanítani a gonosztevőket, vagy nem tudom, akiket ártalmatlanítani kell, hogy ne okozzanak halálos sérülést, és lehetőleg megpróbálják elkerülni azt, hogy esetleg a nem konkrétan az ügybe tartozó emberek is megsérüljenek. És egyébként szerintem ilyet, hogy tehát megmondom őszintén, én még soha nem találkoztam egy olyan japánnal se az életem során, akinek lett volna lőfegyvere. Biztos, hogy van egyébként, mert lehet nyilván engedélyt kapni bizonyos, nem tudom, komoly kritériumokkal, meg most nyilván nem vadászokról beszélünk, hanem az átlagemberről, de őszintén szóval még soha nem találkoztam olyan emberrel itt Japánban, akinek lett volna lőfegyvere, és olyan, aki meg aztán így magával hogy olyat, meg aztán főleg nem. Persze hallottunk ilyen szitut, hogy volt lövöldözés, de hát azt meg lehet azért állapítani, hogy mondjuk az nem egy átlagember volt, hanem egy bizonyos, nem tudom, alvilági csoporthoz tartozó egyén, és de csak így, hogy szépen mondjam. És a lényeg, hogy ezzel a szituációval, ez egy annyira rossz időzítés volt ez az egész, hogy már így is tényleg egy kicsit azért így esett a renomé, és akkor még plusz még egy ilyen, hogy valaki megpróbált, de minek? Tehát minek akar egy ember Japánba pisztolyt hozni magával? Komolyan. Egy normális ember minek akar magával pisztolyt és kést hozni Japánba? Ez valahol érthetetlen. És a másik nagy érthetetlen dolog, hogy került fel arra a repülőgépre, hogy tudott átmenni a vizsgálaton. Persze, ha kifelé megy Amerikából, lehet, hogy akkor nem annyira szigorú, de tényleg, tehát ez hogy történt ez az egész? Szóval nagyon-nagyon nagyon kellemetlen és egy nagyon rossz timing volt ennek az egész esetnek. Úgyhogy ha hallottatok erről, akkor írjatok nekem valamit ehhez, és írjátok meg ti is a véleményeteket erről az egész Trumpos históriáról, meg hát sőt, szinte biztosan többet tudtok róla, mint én. Én egy dolgot tudok, hogy általában próbálom tényleg a véleményemet nem a legagresszívabban kifejezni, és megpróbálok általában több irányból megközelíteni dolgokat, vagy legalábbis amennyire tudok. Természetesen ennek egyik kritériuma lenne, hogy jobban utána nézzek a dolgoknak, de a lényeg, hogy nem feltétlenül szeretnék belemenni én különösebb vitázásokba, inkább csak mindenkinek meghallgatom a véleményét, aztán abból, amit tudok, elraktározok, amit nem, azt nem. Úgyhogy ennyi. Hát köszönjük itt a szakuráknak, hogy részt vettek ebben a csodás témában, és köszönöm nektek is, hogy itt voltatok. Szép napot, és reméljük, hogy jobb lesz minden így a jövőben, meg egy kicsit a gazdaság is helyreáll a világban, meg így a rend. Bye.